Tervezik-e visszaengedni az LMBTQ propagandát az iskolákba? Ön miniszterként tudja garantálni, hogy szülőknek minden esetben beleszólásuk lesz, ha az iskolákban nem identitással, szexualitással vagy érzékeny társadalmi témákkal kapcsolatosan kell foglalkozáson részt venni a gyermeküknek? Mit gondol arról, hogy az ember biológiai neme az megváltoztatható-e, illetve hogyan definiálja a házasság fogalmát? Önök láttak már átműtött óvodást? Mert én még nem láttam. A gender kérdéssel is nagyon szeretnek propagálni minket, LMBTQ-znak, miközben senki soha nem hajtott végre, nem vágóműtéteket óvodásokon, nem tartott melegsókat iskolába. Ez egy aljas propaganda az önök részéről, ezért szerintem propagandának, mint mondottam, a gyermekvédelemben helye nincs. Amikor azt kérdezi tőlem, hogy hatalmi ágak szétválasztása, hogy hívják az alkotmánybíróság elnökét? Nálunk úgy Tuzsan úr. Port Péternek, ugye? És akkor szerintem ezt így megbeszéltük. Én egy jogász vagyok, és ilyen dolgokkal, hogy illendőség, meg nem illendőség, ilyenekkel nem foglalkozom. A szuverenitás, mindig elrontom. Fogadj még máshol is. Tessék? Fogadj még máshol is. Nagyon határozottan, békésen felszólítom azokat a minisztereket, például Rogán Antalt, Lázár Jánost és a többieket, akik tönkretették az országunkat, eladósították, hogy még véletlenül se tervezzék felvenni ezt a pénzt. Jó, tehát én szeretnék egy nyilatkozatot, ezt majd kiküldöm nekik levélben is, hogy nem kívánják fölvenni ezt a pénzt. Akármit is nyilatkoznak, nem fogják megkapni. Azt gondolom, hogy amilyen állapotba sodorták, vitték a hazánkat, az a legkevesebb, hogy pofátlan módon nem akarnak még fölvenni több 10 millió forint végkielégítést. A következőt szeretném kérni. Kérnék egy vizsgálatot magam ellen és a belügyminisztérium ellen. Köszönjük szépen, miniszter úr, teljesíteni tudjuk a kérését, többiek pedig kérés nélkül ugyanebben fognak részesülni. Köszönjük szépen. Őszintén megmondom, 12,3 milliárd forintot kidobott a kormány a hamis Tisza adóprogramra és annak a reklámozására. Ez is ön volt. Az ön hangját nem hallottam sohasem, hogy ez hazugság. Sőt, nem azt mondta, hogy hazugság, hanem ön terjesztette ezt a hazugságot. Áruló írástudóként ezt terjesztették. Szerintem a szexuális nevelés nagyon fontos, és nem csak a szülők feladata. Pontosan azért, mert nagyon egyenlőtlen lenne. És ez a szexuális nevelés nem a LMBTQ propagandát jelenti. Odáig jutottak a pedofil rémekkel önök, hogy voltak olyan áldozatok, akik öngyilkosak lettek. És most önök kérik számon azt, hogy ki, mikor, mit fog tenni ebben a gyerekvédelemben? Hát szégyeljék magukat. Hát ezt így nem lehet csinálni. Először fölrúgják a gyerekvédelmet, megalázzák a gyermekeinket, majd utána pályaszélére vonulnak, és kívülről bekiabálják, hogy meg kell oldani. Meg kellett volna oldani. Érdemleges választ én nem kaptam öntől. Azt mondta, hogy nem láttunk még átműtött óvodást. Ezzel egyetértek. Magyarországon én nem láttam, de nem is akarok látni a közeljövőben sem. Nem akarnak látni átműtött óvodásokat. Nem akarnak látni háborút. Nem akarnak látni migráns sem. Nem akarták látni a költségvetést, nem akarták látni a közvéleménykutatásokat. Évtizedek óta árnyékboxolnak, mert nem akarták látni a valóságot. A kritika pedig a legváratlanabb irányból érkezik. Mikor lesz ebből elég? Mikor lesz elég? Tehát most értem, most már lealázzák őket, most már földön fekszenek, most már földön fekve beléjük rugdosnak, kicsit lehugyozzák őket. Egy bizonyos ponton túl, hát a sportszerűség természetes korlátaiba ütközik ennek az ízlésessége. Puzsérnak nem igaza van, hanem igaza lesz. Amennyiben hónapok és évek múlva is csak a szájkarata megy. De miért is hagynánk szó nélkül azt a 16 éve regnáló hatalmat, amely képtelen volt a konszolidációra, amely a gesztusokat hírből sem ismerte, és amely még mindig ugyanazt az alternatív valóságot szajkozza, amiért megbukott. Úgy látom, hogy nem vették észre, hogy milyen népszavazás történt április 12-én, és igenis azt mondta a nép, hogy ebből elég. Szerintem egyébként ezt ők igénylik. Már hatalmon annyira hozzászoktak, hogy utálják őket, gyakorlatilag ez a szeretett nyelvük. Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a következő műsorszám a nyugalom megzavarására alkalmas gender propagandát tartalmaz.
Magyar Péter közben Facebook oldalán bejelentette, Szondi Vandát, Magyar Évet és Köböl Anitát nevezi ki kormány szóvívőnek. A magam részéről be is szereztem egy rekesz dobozos tejfölt a következő kormányinfókra. Ilyen az, amikor egy igazi puncimágnes miniszterelnöke van az országnak. Igaz, Geri? Nem vagyok olyan mértékig jártas a témakörben. Nekem azért úgy tűnik, hogy egy kicsit még szégyellős a 3 Grácia és Magyar Péter 4-esezése. Tisztelettel köszöntünk mindenkit. Lezajlott, bocsánat, te köszöntesz mindenkit, bocs. Nem. Miniszteri feladat és hatáskörök átvétele, ez egy újabb, nagyon fontos. Ez egy újabb, nagyon fontos lépés volt. Értékmegőrző, kulturális blokkunk következik. Nincs hozzá pénz és jó szándék. Most jöjjenek egy olyan helyre velünk, ahol a jó szándék legalább már megvan. 2025-ben épült az egykori Vöröskereszt székház helyén ez a, hát nem is tudom ez milyen stílus, majd a szakértők elmondják. Szeretik az aranyszínt, úgy látom az urak. Akkor előbb nézzük meg a szivarszobát, gyertek. Hát az mindenhova kell egy jó szivarszoba, főleg közpénzen. Csak föl kell kapcsolni a lámpát. Ó, nem is kell magától fölkapcsolni, gyertek, hát. Érezzétek úgy, mintha te is leültetek volna, mint hogyha Rogán Antalok lennétek. Gondolom, akkor szokott itt lenni viszki, vagy valami jó rum. Igen, a János kórház egy kicsit hasonlít, nyomokban. Itt látszik Ferenc József uralkodása alatt, Lukács László pénzügyminisztersége alatt 1900-as törvény alapján, az volt, 1901 és 1904 között épült az eredeti épület. Ugye, és hát a Ferenc Józseffel szemben pedig ott van Orbán Viktor. Újjáépült, ugye szerénység elvtársak, ha valamit szeretünk magunkban, az a szerénység. Egyik oldalon Ferenc József, ott pedig Orbán Viktor elnöksége uralkodása alatt, Varga Mihály pénzügyminisztersége alatt újjáépítették. De a ti pénzeteken, ti nem vagytok oda fölírva, ezt csak úgy mondom, Orbán Viktor fenn van. Ez az új halmozat rész, tehát ezt teljesen újonnan építették hozzá, nagyjából lekövetve az 1904-es terveket. De ez megsemmisült teljesen a háborúban ez a rész. Maga az iroda is, ez a homlokzat, ez az erkély, ez nem létezett a második világháború után már. Adtunk egy szép minisztériumot, szívesen. Szomorú hírrel szakítjuk meg adásunkat. Kapcsoljuk a ravatalozót. Először is én állok minden vizsgálat elé. Bocsánat, én egy becsületes ember vagyok, becsületesen elvégeztem a munkámat, esküdtettem 1990 óta minden 4 évben, hol képviselői, hol miniszterelnöki esküt, ami úgy hangzik, hogy jogszabályokat megtartom és megtartatom. És én megtartottam és megtartottam. Tehát engem mindenki faggathat, jöhet, kérdezhet, mindenre meg fogja kapni a helyes választ. Úgyhogy a faladja a másikat. Ezt én garantálhatom. 2 lehetőséget látok. Elképzelhető, hogy Orbán Viktor elől nem csak a közvéleménykutatásokat titkolták el, hanem magát a választási eredményeket is. Ez esetben reméljük mihamarabb a vadhajtások is tudósít róla. Egyéb esetben úgy néz ki, arra az anekdotikus Gráci klinikára ismét szükség lesz. Kedves nézőinktől jogállami percekkel búcsúzunk. Volt már találkozom valamelyik szolgálat vezetőjével, és láttam, hogy ő meg is lepődik azon, amikor elkezdte sorolni, hogy egyes politikusokról milyen információik vannak, amik kapcsán eddig nem tehettek feljelentést, mert le voltak állítva, és akkor megkérdezte, hogy most tegyenek-e. És én nagyon határozottan annyit mondtam, hogy ebben nekem nincs beleszólásom. Nekik van. Mi a véleményünk vagy álláspontunk avval kapcsolatban, hogy Szentkirály Alexandra elmondása szerint, amikor kijött 1-2 napja a parlamentben, akkor trágár szavakkal illették és le is köpték. Én azt gondolom, hogy elfogadhatatlan. Azzal a mondatával, amit szintén idézett Szentkirály Alexandrától, hogy ez azóta lenne, mióta a Tisza megjelent, egyáltalán nem tudok egyetérteni. Ön is, én is, itt mindenki, minden magyar végigkövette az utóbbi 1,5-2 évet.
Rengetegszer kértem minden magyar embert, nem csak a tisztásokat, mindenkit, hogy őrizzük meg a békét, és semmilyen provokációnak ne üljünk föl, és én nagyon örülök neki, hogy talán egyre többen ismerik fel ennek fontosságát, és mi mindent meg fogunk azért tenni, mert nyilván egy kormányon lévő erőnek hatványozottan nagyobb a felelőssége, mint bármelyik másik politikai erőnek, hogy ez a nemzet újra egyesüljön, és hogy ezek az agressziók, ezek eltűnjenek. A Nemzeti Pedagógus Kartagsága nem lesz kötelező. A szakszervezeti jogosítványokat és a sztrájkszabályokat helyreállítjuk. A polgári engedetlenség miatt elbocsátott tanárokat rehabilitáljuk. És ők azt gondolták, hogy ez mindegy, mert annyiszor megúszták már a különböző propagandával, amit tettek, a mi és őkkel, a hergeléssel, az atomháborúval, hogy inkább ragadjon az a pénzben a gonosz Brüsszelnél, mert önöknek mindegy. De a másik 10 milliónak meg nem mindegy. Harmadik ország érdekében nem fogunk vétózni. Hogy ön a kormány leköszönés előtt egy hónappal még aláírt egy 1300 milliárd forintos szerződést. Már ott van egy előleg számla a minisztériumnál. Május 31-ig mennyit kér miniszter úr kifizetni? 30 milliárd? Szerintem 38 milliárdot kellene, de a cégcsoportban közel-keleti országok is benne van, és nem gondolom, hogy a digitalizáció, Magyarország digitalizációja, a kormányzati és civil, az jó nekünk, ha nem a szövetségesek vannak csak abban a cégben, akivel ezt szolgáltatni szeretnénk. Nem, befejeztük. Köszönjük szépen, annyit még, hogy sajnos is elmondom, de lehet, hogy ön rövidebb úton tudja tájékoztatni az illetékeseket, hogy vegyék, mint hogyha nem lenne a szerződés. De azért köszönjük a sok sikert. Köszönjük szépen. És majd befele hozzuk, jó? Na 1-2 És nyugodtan jöhetnek be, oda tegyük hátra, és jöhetnek be a sajtó munkatársai. Dávid, kiengedünk meg, különben te benn maradsz. Ennek is van értéke, de... És meg tudom is üteni, szégyeljék magukat. Szégyeljék magukat, amilyen helyzetbe hozták az országot, amilyen állapotban adják át az országot, és amiatt meg főleg, hogy az utolsó hetekben, hónapokban, amikor már pontosan tudták, hogy elveszítik a választást, és hogy nem kapnak behatalmazást, utána az volt a legfontosabb, hogy még 100 és 1000 milliárdos szerződéseket kössenek. Minden jót kívánunk önöknek! Búcsúzzunk szépen, Iván, aki elmegy, az legyen.